Szeretem a kávét, szeretem a kávézás ritusát és a darálást, a frissen őrölt kávé illatát, a készítést, a kávépogácsa tömörítését, figyelni a nyomásmérőt, hogy eltaláltam-e az őrlés finomságát és a pogácsa keménységét, és persze imádom, amikor megjelenik a kávé a csészében habosan, krémesen, illatosan. A Highbrew H4 a segítségével pedig akár útközben is élvezhetem a kávékészítés minden örömét. Előre szólok, ez nem lesz egy hosszú videó, mert maga a H4A sem egy túl bonyolult szerkezet. Ám mielőtt elmesélem részletesen, hogy mennyire nem az, nézzük meg, hogy mit rejt a csomagolás. Én a kisebbik szettet vettem meg magamnak, amiben nincs hordtáska és nincs állvány sem. Ezt utólag már bánom kicsit, hiszen őrült nagy különbség nincs az árban, lehet, hogy érdemesebb lett volna a nagyobb csomagot vásárolni. Ebben a kicsiben találunk egy szivargyújtó adaptert, egy 220-as adaptert, egy USB adaptert, a gépben pedig benne vannak a tartók, amikbe Dolce Gusto vagy Nespresso kapszulákat tehetsz majd, illetve a gép mellett megtalálod az őrölt kávéhoz használható nemes acélszűrőt is. Van még ezeken kívül egy adagolókanál, ami segít kicsit az őrölt kávé esetén a kávépogácsa tömörítésében is, illetve van egy kis kefe, ami meg majd a tisztántartást segíti. Tartozék ennyi van, illetve egy még akad a gép alján lévő füstszínű műanyag pohár, amiben a kávé kicsorog majd. A dobozban ezen kívül már csak magát, a főzőt találjuk. Ennek méretei 23x7,5 cm, tehát a magassága 23, az átmérője meg 7,5, a tömegesen nagy, alig fél kilót nyom üresen. Méretre, formára olyan, mint egy fél literes termosz, ebben van benne minden, ami a kávé elkészítéséhez kell. Az építéshez használt anyagok, az összeszerelés minősége abszolút hibátlan, a gyártótól már megszokott magas szintet képviseli. Nem igazán tudok belekötni egyetlen porcikájában sem. A kávé elkészítése kettő módon történhet, ha az USB-s megoldást használod, akkor forró vizet kell a gépbe tölteni, ha a 220-as vagy az autós áramforrást használod, akkor használhatsz hideg vizet is. Utóbbi esetben a gép 80 watt teljesítménnyel melegíti fel a dupla presszó kávé elkészítéséhez szükséges 60 ml vizet. Amúgy egy töltéssel ez a maximum, vagyis egy menetben egy duplát tud a gép lefőzni, vagyis elkészíteni. Megszállott kávéimádók szerint ugyanis a kávét nem főzzük, hanem készítjük, és lássuk be, azért ebben van valami. Ha a gép felső részébe betöltjük a vizet, akkor választhatunk, hogy ezt rögtön átnyomjuk a kávén, ez ugye akkor meleg vízzel fog történni, vagy pedig felmelegítjük. Ahogy mondtam, a felmelegítéshez mindenképpen kell majd egy 220-as vagy egy autós táp, hiszen ez kell ahhoz, hogy azt a vizet, amit beletöltünk, föl tudja forralni. Azonban, ha csak egy külső kisebb akkumulátor van kéznél, akkor is főzhetsz kávét, nyilvánvalóan akkor forró vizet kell majd beletöltened, a pumpa akkor is át tudja nyomni a kávén a vizet, nem lesz tökéletes, de semminél mégiscsak jobb. Ha a kapszulát használsz, nem kell túl sok mindenre figyelned, beteszed a gépbe, elindítod a készítést, és kb. 5 perc múlva kijön a kávéd. Ha őrölt kávét használsz, akkor figyelj oda, hogy ne legyen túl finomra őrölve, és arra is, hogy a szűrőben a maximum jelig érjen a tömörített pogácsa teteje. Ha ez megvan, akkor megint csak nincs más dolgod, mint elindítani, és nagyjából 5 perc múlva ott fog gőzölögni a csészédben a frissen lefőtt kávé. Szerintem a kávé készítés őrölt kávéval az igazi, főleg ha magadnak frissen őrlöd, de tény, hogy a kapszula sokkal kényelmesebb. Őrölt kávé esetén ugyanis az acot ki kell önteni, a szűrőt meg ki kell mosni, míg a kapszula esetén a kiürült kapszulát csak bedobod a kukába és kész vagy. Hát nagyjából ennyi, ahogy mondtam, nem lesz túl hosszú ez a videó, ennél sokkal többet erről a kávéfőzőről nem tudok elmondani. Ha szereted te is a frissen lefőtt kávét, ha szeretnéd, hogy útközben, vagy kirándulás közben, vagy akárhol, vagy éppen rendelkezésedre álljon a kávékészítés lehetősége, akkor a Highbrew H4-át neked találták ki. Szerencsére a gép nem is túl drága, így ha karácsonyra meglepnéd velem magadat, vagy más szívedhez közel álló személyt, akkor nem kell túl mélyen a pénztárcába nyúlni. A YouTube-on a videó leírásában megtalálod a kuponkódot, amivel az alapcsomagot 24 000 forintért, a bővített táskával állvánnyal rendelkező csomagot nagyjából olyan 28 000 forintért tudod megvásárolni. Természetesen adok linket, ami az áruházhoz vezet, illetve elolvashatod az írott tesztemet is, ennek linkjét is megtalálod a videó alatt. Köszi, hogy végignézted a bemutatómat, ha tetszett, akkor jelezd ezt nekem azzal, hogy feliratkozol a csatornámra. Természetesen nyomd meg a lájkot is, meg a harangot is, hogy ne maradj le a további tesztekről sem.
Szólj is hozzá a videóhoz, mert a YouTube algoritmusa igazán szereti ezt, így pedig még több nézőm lehet. Én jövő hétig elbúcsúzom, addig pedig jó kávézást kívánok nektek. Sziasztok!